És filmezek. Csak tarts, ott azt a woblát. Most zoomoljál, ha akarsz. Ott van, pont a kezedél. Berejtsed egy évbe már. Nem tud húzni, erős bot kéne ide. Arra felfigyelj, arra. Oda a gyökérhez, mert oda dobom, azaz. Most felakad. Turbulente face egy. Úgy. Hoppának az jó. Várj meg. Punyálj csak. Nyomj meg.